estéje, a szent este, mint amennyire a nagyszombat éjszakája is. Nem tudjuk pontosan, hogyan is történt ez az esemény, nem tudjuk pontosan, miképpen támad fel Krisztus, azt viszont tudjuk, hogy mit jelent mindez számunkra. És ez az, ami meghozza számunkra azt a békességet. Jézus feltámadása elhozza az ember békéjét, felkínálva inkább annak lehetőségét, és ezzel, mint egy új emberré téve bennünket. Mindenek előtt láthatjuk, hogy itt van Tamás, aki hitetlen. Nem is jó kifejezés lesz, hogy hitetlen, hiszen hisző. Hisző nyilván Jézusnak a földi életében, hisz az ő csodáiban. Aztán ugyanakkor bízik benne. Aztán ugyanakkor azt is láthatjuk, hogy nyilván Jézusnak az isteni tekintélyét is elfogadja többi apostollal együtt, bár nyilván benne is ott van az a gyengeség, nem érti, hogy mi történt, nem érti, hogy mi történik, akkor, amikor a Szent Háromnak az eseményeibe következnek. Nem árulta ő el Jézust, mint Júdás, sőt, meg sem tagadta, mint Péter. De mégis, még Jézus földi életében, és pontosabban az utolsó vacsora termében, amikor Jézus azt mondja, hogy jól tudjátok, hová megyek, elkészítem nektek a helyet, és akkor Jézus azt mondja, és akkor Jézusnak azt mondja Tamás, mint egy vitázni kezd, honnan tudnánk, hogy hová mész? Hogyan követhetnénk, amikor azt sem tudjuk, hogy hová mész? És ekkor gyakorlatilag láthatjuk, hogy most itt a feltámadás ténye után még mindig azt érzékeljük, hogy ott van benne ez a kétel, ott van benne ez a kételkedés. Először földi életében szinte vitázott Jézussal, majd aztán most az egyházzal, az apostoltársaival nem hiszi el nekik, hogy visszatért az Úr. Amikor Jézus aztán megmutatja magát neki, akkor nyilván már gúdol neki, boldogok, akik nem láttak és mégis hisznek, mondja az Úr. Valamennyien, amikor a hitről elmélkedünk, azt látnunk kell, hogy a Zsidókhoz írt levél 11. fejezetének első verse, az hát több fordítás is van, de lényegét tekintve azt mondja, hogy a hit nem más, mint a láthatatlan dolgoknak a bizonyítéka, az arról való meggyőződés. Milyen érdekes érzés az, hogy holott ugye értelmes emberek vagyunk, nyilván tartsuk annak magunkat. Mégis ott van bennünk ez, hogy vannak olyan misztériumok, amiket az emberi értelem nem tud felfogadni. Ugyanakkor, amit a világ ráadásul nevetségesnek tart, mint például az, hogy az oltári szentségben a feltámadt Krisztus jelen van a maga valóságában, vagy a feltámadás ténye, a megváltás műve, a csodán. Ott van bennünk ez a meggyőződés, nem a tudás, hanem ez a belső meggyőződés, hogy mi ezt tényleg elfogadjuk. Mi valóban hordozzuk magunkban ezt a hitet. Az, hogy hívők vagyunk, ez azt jelenti, hogy bár értelmes emberek vagyunk, de mégis ezeket a misztériumokat, amiket emberi értelemmel felfogni nem tudunk, mégsem tagadnánk meg, mert valamiért van bennünk egyfajta rejtélyes meggyőződés. Hiszünk a feltámadásban. Hiszünk abban, hogy a feltámadt Krisztus jelen van az oltári szentségben.